Sziasztok, Péter vagyok, és hát a mai videó címével egy kicsit gondba voltam, ugyanis elég sok mindent szerettem volna belezsúfolni. Szóval nézzétek el, hogy ilyen egyszerűek is címet sikerült választani. Miről is lesz szó, mi lesz a téma? Megnézzük, hogy milyen alapdolgok vannak a billentyűzettel kapcsolatban. Utána egy kicsit lapozunk, és a nemrég bemutatott Keychron K10 Pro-t fogjuk kicsit módosítani. Nem kell nagy dolgokra gondolni, lecseréljük a gyári ABS keycapsetet PBT-re, kicsit körbejárjuk ezt az ABS PBT dolgot, mert nem mindenkinek világos, elég sok kérdést kapok ezzel kapcsolatban, illetve utána megnézzük, hogy milyen a Keychron K Pro Brown Switchnek a cseréje egy általam nem használt, itt először kipróbált Otemu Silent Peach kapcsolóra. Természetesen ezeket a változásokat közben meg is hallgatjuk, tehát nem csak elvégzem ezeket a módosításokat, hanem meg is lehet majd hallgatni, és reményeim szerint ez pár embernek segít majd, pár fogalmat majd tisztázni, illetve tisztában fog látni ezek után a billentyűzetek világába. Kezdjünk is hozzá! Első tippnek azt mondanám, hogy használj deszmatot. Ez főleg akkor igaz, ha olyan jó kopogós asztalod van, mint nekem, ami műanyagborítású vagy funérlapból készült. Ilyen esetekben a billentyűzet gépelési hangjai nem továbbítódnak az asztalra, elnyeli a deszmat egy részét. Természetesen totális változást a hangban nem fog az okozni, hogy te a billentyűzet alá beteszel egy ilyen terítőt, ugyanakkor némileg csökkentheti a gépelési zajokat, és nem utolsó sorban egy deszmat jól is nézhet ki. Fontos még megjegyezzem, hogy ez nem egyenlő az egérpaddal. Ez főleg akkor igaz, hogyha sokat játszol, ez esetben az egérpad kötelező. Ha deszmatot vásárolsz, annak a legfontosabb tulajdonsága a vastagsága. Én 3 mm alá nem mennék, ha rajta múlik a vásárlás. Ez tipikusan az a tétel, amit az ember az AliExpressen szokott megvenni, hatalmas a választék, rengeteg szín, forma, ábra, stb. Található ott. Nekem is van Logitech-es deszmatom, semmivel sem tud többet, mint az AliExpress-es, cserébe drágább. Nálam itthon egy 4 mm vastagságú teljesít szolgálatot, ami könnyen tisztítható, könnyen karban tartható. A következő, amit érdemes átgondolni, ez egy opcionális dolog, ez pedig a csuklótámasz. A mechanikus billentyűzetek jellemzően elől magasak, szóval előfordulhat, hogy szükséged lehet rá. Ha jól tartod a kezedet, akkor elvileg nem, ugyanakkor szerintem netezés, játék közben néha jól esik kicsit pihentetni a csuklót, ilyenkor szerintem nagyon jól jön. A vásárlás előtt érdemes végig gondolni, hogy milyen fajta csuklótámaszra lesz szükséged. Az egyik lehetőség az, hogy kemény anyagból fog készülni, például fából, vagy a másik lehetőség, mint amilyet én is használok, hogy egy puha zselés anyagból. A fának megvan az az előnye, hogyha vigyázol rá, gyakorlatilag örök élet, a zselésnek viszont megvan az a hátránya, hogy a felülete idővel elhasználódhat. Az enyém az körülbelül másfél éve teljesít szolgálatot. Most pedig ugorjunk a következő fő témánkra, ezek a keycapek lesznek. A Keychron K10 Pro-n magyar feliratú ABS festett sapkák vannak. Ahogy a Wikipédián is fent van, az ABS tulajdonságait 3 fő alkotóeleme határozza meg. A sztirol biztosítja a jó feldolgozhatóságot, az akrilnitril a keménységet, hőállóságot és a kémiai ellenálló képességet, a butadién pedig a rugalmasságot és az alacsony hőmérsékleten való keménységet. Miért is fontos ez a gyártónak? Nos, azért, mert az ABS ugye jól formálható, jól színezhető, és nem utolsó sorban olcsóbb, mint a PBT. Ugyanakkor a bőröd felületével érintkezve garantálható, hogy idővel kopni, fényesedni fog. Ez adott esetben elég ronda is tud lenni. Ugyanakkor egy jó minőségű Double Shot ABS keycap már egy másik téma, de jellemző, hogyha a gyártó spórolni akar, már pedig ugye itt szoktak azért, akkor egy vékony falú festett ABS keycap tesz majd a billentyűzetedre. Na de mi a helyzet a PBT-vel? Nos, jó hírem van, ez egy sokkal tartósabb anyag, mint az ABS. Cserébe viszont drágább előállítani, nehezebb formálni, tehát a gyártónak nehezebb vele dolgozni. Szóval van előnye és van hátránya. Nos, ennyit egyelőre az anyagokról. Ahogy azt már említettem, hogy a K10 Pro sima festett ABS keycap kapott. Ha bemész egy boltba és leveszel a polcról egy magyar felirattal ellátott billentyűzetet, akkor 99%-ban ilyen eljárással készült keycap ellátott billencset fogsz úgymond leemelni a polcról.
Ez van, túl kicsi az ország, és a piacunk is túl kicsi, hogy megérje a gyártóknak több energiát és pénzt belefetszölni a magyar keycapsetbe. Már az is csoda, hogy egyáltalán van billentyűzet, ami magyar feliratot kap. Gyorsan megjegyezném, hogy a Varmiló az egyetlen üdítő kivétel, sőt talán az egyetlen kivétel, aki most így hirtelen az eszembe jut, és nem ABS-t használ. Mit lehet tenni, ha mégis ragaszkodunk a magyar felirathoz? Nos, nem vagyunk könnyű helyzetben, mert azt itt az elején tisztázni kell, hogy olyan, hogy magyar felirat, minőségi PBT anyag, illetve fényáteresztés, ez olyan, mint az unikorn is, tehát biztos létezik, valaki már biztos látott ilyet, én még nem nagyon találkoztam ezzel. Szóval valamit el kell engedni. A legegyszerűbb, ha a fényáteresztést engedjük el, ekkor egy kicsit kibővül a kör, hiszen megjelennek például a Keychronnak a PBT keycap szettjei, amik magyar feliratok. Ugyanakkor ott van még ugye a Varmiló is, mint lehetőség, de azokat a keycap-szeteket tudtommal külön nem lehet megvenni, tehát csak akkor jössz hozzá, hogyha a billentyűzetet is megveszed. A végső megoldás az az, hogyha el tudod engedni a magyar feliratot, ez esetben kitárul előtted a világ, hiszen ha tudsz mondjuk vakon gépelni, onnantól kezdve olyan szint választasz magadnak, olyan keycap profilt, olyan keycap-szetet, ami igazából neked tetszik. Ezzel egyetlen egy gond szokott lenni, amikor a családból valaki ragaszkodik a magyar felirathoz, akkor marad az előző megoldás. A mostani tesztbe a Keychron K10 Pro gyári keycap szettje mellett kipróbálunk egy szintén a Keychron által gyártott Double Shot PBT keycap szettet, ami cherry profilű. Tehát a billentyű sapka, hogy az a felvételeken is látszik, két különböző műanyag segítségével készül el. Mondanom sem kell, ez a technika kellően vastag falat biztosít majd a keycap setnek, ami különösen jót tehet a hangnak és magának a keycap setnek is garantálja a tartóságot. Egy ilyen szettet valószínűleg vinni fogsz magaddal, még akkor is, ha alatta magát a billentyűzetet netán idővel kicseréled. Most pedig hallgassuk meg a két tárgyalt keycap setet. Elmondanám még egyszer, hogy tökéletesen megértem, ha valakinek a fényáteresztés és a magyar felirat a legfontosabb prioritás egy billentyűzet esetén. Én csak a lehetőségeket szeretném felvillantani, hogy milyen különbségek vannak abban az esetben, ha netán elgondolkozunk a keycap set cseréjén. Nagyon sok hozzáfűzni valóm nincsen, szerintem elég jól hallható volt itt az ABS és a PBT keycap set közötti különbség, innentől kezdve a döntést mindenkinek majd egyénileg kell meghoznia. Szóval ott tartunk, hogy van egy jó billentyűzet alapod, eldöntötted, hogy milyen keycap setek lesznek rajta, most már csak egy jó switch fog kelleni. Nagyon nem mennék bele a lineáris, taktilis és klikki switchekbe, vagy hogy a köznyelvekben van ugye a Red, Blue és Brown 3-asba. Erről van videóm, nézd meg, hogyha ez nem tiszta, az nagyon helyre kéne tenni, ugyanis nincsen rosszabb annál, amikor valaki azt mondja, hogy ő már próbált egy mechanikus billentyűzetet, valami kék kapcsoló volt benne, és iszonyú hangos volt. Tehát igen, ez azt jelenti, hogy nem egy jó billentyűzet elé ültél le. Meg kell találni, hogy kinek melyik fajta switch fog bejönni hosszú távon. Viszont azt is megértem, ha valakinek nem jön be a mechanikus billentyűzetek hangja, hiszen ő azt mondja, hogy egy billentyűzetnek ne legyen, vagy csak nagyon minimális hangja legyen. Ilyenkor kerülnek képbe a silent kapcsolók.
Ezek nem jobbak vagy rosszabbak, mint a normál kapcsolók, hanem másabbak. Igazából azt a feladatot látják el, hogy kielégítik azon igényünket, hogy halkabb legyen a billentyűzet. De mondom, valaki ezt szereti, valaki azt szereti. Nálam sincs állandóan silent switch a billentyűzetbe beépítve, pedig van itthon pár szettem. Én szeretem a normál kapcsolók hangját is. A csatornán találtok pár Silent Switch tesztet. Most az Otemu Silent Peach V2-t fogjuk kipróbálni, méghozzá úgy kivételesen, hogy ezzel most fogok én is először találkozni. Ez ugye egy lineáris switch, ha valaki a taktilisát szereti, az Otemu Silent Lemont keresse, szóval a Peach egy 40 G force rugóerővel bíró switch, tehát eléggé puhának mondható, sőt a teljes út, amit a Stem megtesz, a szokásos 4 mm helyett a gyári adatok szerint csak 3,3 mm lesz. A kapcsoló elődje a V1 még 3 pinnel érkezett, de a V2 viszont már 5 pines, és ezek a pinek meg is lettek erősítve, szóval elvileg jobban bírja például majd a hotspot-es billentyűzetben a switch cseréket a Peach. Most a hangteszt következik. Megcsináltam a billentyűzetet úgy, hogy a gyári ABS keycap-szettel is meg fogjátok tudni hallgatni, illetve a már említett Double Shot PBT keycap-szettel is meg fogjátok tudni hallgatni, hogy a K10 Pro-ban hogyan szól ez a Silent Peach. A hangteszt igazából azt hozta, amire számítani lehetett, mi meglepő a billentyűzet halkabbá vált. Mivel nálam a fények nem fő prioritás, így annyira nem zavart, hogy a kapcsoló teteje kevésbé engedi át a fényeket, mondjuk mint a K10-ben gyárilag benne lévő Keychron K Pro Brown switchek. A gépelési élmény nem rossz, de volt már jobb silent kapcsoló is a kezemben. Ugyanakkor, ha árérték arányban nézzük, akkor a Peach szerintem jól teljesít. A hasonló árkategóriájú Keychron Silent K Pro és a Peach közül én valószínűleg a Keychron megoldását választanám, mert egy kicsit finomabb volt vele a gépelési élmény, bár kétségtelen, hogy a Peach meg így utólag halkabbnak tűnt. Nos, ezt terveztem ebbe a mai videóba, bocsánat, egy kicsit hosszúra nyúlott, de remélem, hogy sikerül majd ez alapján, a videó alapján, vagy hozzá tudok járulni ezzel a videóval a billentyűzetet kialakításához. Hiszen igen, nagyon fontos a jó billentyűzet alap kétségtelen, de a megfelelő switchnek a megtalálása, ami neked a legjobban bejön, az legalább ennyire fontos, hiszen valószínűleg ezt a switch készletet vinni fogod magaddal, még hogyha a billentyűzetet alatta ki is cseréled. Ugyanez igaz a keycap-szetre is. Még egyszer mondom, hogy ahány billentyűzet, annyi szokás, hogy nem tudom, milyen elcsépelt közmondásokat mondjak itt, tehát mindenkinek magának kell megtalálnia, hogy milyen összetevők tetszenek neki. Erre én nem fogom tudni neked azt mondani, hogy ez a legjobb switch, vagy ez a legjobb keycap-szet. Nos, köszönjük, hogy megnézted a videót, remélem tetszett. Még azért a stabilizátorokról is lehetne beszélni, de ez már egy másik videó lesz. Köszönöm, hogy itt voltatok, sziasztok!